Sziasztok lányok! Tudtad, hogy a vonzerőnek szinte semmi köze a külsőhöz? Igen, jól hallottad. De mielőtt azt gondolnád, hogy ez a videó a tökéletes sminktrükkökről vagy a legújabb diétáról szól, hadd mondjak valamit. Tudtad, hogy a vonzerőnek szinte semmi köze a külsőhöz? Valójában a jelenlétről, a magabiztosságról és az energiáról szól, amit kisugárzol. Mielőtt belevágunk, ne felejtsd el lájkolni, feliratkozni és megnyomni a csengőt, hogy ne maradj le egyetlen tippünkről sem. A varázslat a te kisugárzásodban rejlik. Ha valaha is elgondolkodtál azon, hogy egyes emberek miért tűnnek ellenállhatatlanul vonzónak, akkor maradj velem. A következő 7 percben megosztom veled a titkot, hogyan szabadíthatod fel a benned szunnyadó, természetes vonzerőt. És hidd el, ez nem valami hókusz-pókusz, hanem tudatosan fejleszthető készségek sorozata. Készen állsz arra, hogy felfedezd magadban a mágnest? Akkor nyomj egy lájkot és iratkozz fel a csatornára, mert a videó végére pontosan tudni fogod, hogyan növelheted a vonzerődet úgy, hogy az messze túlmutasson a külsődön. Kezdjünk is bele! Elsőként, és talán a legfontosabb az önbizalom. Az önbizalom olyan, mint egy láthatatlan korona. Gondolj csak bele! Amikor valaki magabiztosan közlekedik, az nem vonzza a tekintetet? De hogyan lehetsz magabiztosabb? Kezdjük az alapokkal. A testtartás. Húzd ki magad, emeld fel a fejed. Ugye, hogy már is magabiztosabbnak érzed magad? A szemkontaktus is kulcsfontosságú. Nézz a szemébe. Ez azt üzeni, hogy érdeklődsz iránta. És persze ne feledkezzünk meg a mosolyról sem. Egy őszinte mosoly csodákra képes. A következő alkalommal, amikor belépsz egy terembe, állj egyenesen, tartsd fent a fejed. Meglátod, azonnal érezni fogod a változást. Ne feledd, az önbizalom nem azt jelenti, hogy tökéletesnek kell lenned. Arról szól, hogy elfogadod és szereted önmagad. Amikor hiszel magadban, az kisugárzik belőled. Gyakorold az önbizalmat minden nap, és meglátod, hogy az életed minden területén pozitív változásokat tapasztalsz majd. Higgy magadban, mert te egyedi és különleges vagy. Oké, unicorns, beszéljünk egy kicsit a hangunkról. Tudtátok, hogy a hangunk legalább annyira fontos a vonzerő szempontjából, mint a külsőnk? Egy kellemes, magabiztos hangszín azonnal felkelti az emberek figyelmét. Gondolj csak bele, melyik politikust hallgatnád szívesebben, azt, aki monoton hangon bizonytalanul beszél, vagy azt, aki határozottan és szenvedéllyel adja elő a mondani valóját. A lényeg, hogy beszélj tisztán és érthetően. Ne hadarj, de ne is motyogj az orrod alatt. Találj egy kényelmes hangerőt és beszédtempót. És ne feledd, a szünetek aranyat érnek. Egy jól elhelyezett szünettel hangsúlyozhatod a mondani valódat, és izgalmasabbá teheted a történetedet. És ha már a történeteknél tartunk, találkoztál már olyan emberrel, aki még egy egyszerű történetet is izgalmassá tud tenni. Ez a hatásos előadásmód ereje. A jó történetmesélők magukkal ragadják a hallgatóságukat, és egy másik világba repítik őket. Gyakorold a történetmesélést. Figyelj oda a hangszínedre, a tempódra és a szünetekre, és ne félj kifejezni az érzelmeidet. A hitelesség a legfontosabb. Chapter 3. Jöjjön a következő szint, a stílus. Nem kell egyből végig rohannod a várost, és Gucciban és Pradában parádézni. A stílus nem a márkákról szól, hanem arról, hogy megtaláld azt az öltözködési stílust, ami a legjobban illik a személyiségedhez és a testalkatodhoz. Először is, találd meg a saját stílusodat. Milyen színek állnak jól neked? Milyen fazonok emelik ki az előnyös adottságaidat? Kísérletezz bátran, és ne félj kilépni a komfortzónádból. De a stílus nem csak a ruháinkról szól, hanem az ápoltságról is. Egy friss hajvágás, ápolt körmök és egy kellemes illat csodákra képes. Ezek az apró részletek mind hozzájárulnak ahhoz, hogy magabiztosnak és vonzónak érezzük magunkat. És ne feledd, a legfontosabb a magabiztosság. Amikor jól érzed magad a bőrödben, az sugárzik rólad. Chapter 4. Lépjünk egy szintet a testbeszéddel. Tudtátok, hogy a kommunikációnknak csak egy kis része zajlik szavakkal? A testbeszédünk legalább annyira fontos, ha nem fontosabb. Egy nyitott testtartás, egy határozott kézfogás, vagy egy őszinte mosoly sokkal többet mondhat el rólunk, mint a szavaink.
Kezdjük az alapokkal. A szemkontaktus. Amikor beszélsz valakivel, nézz a szemébe. Ez azt üzeni, hogy odafigyelsz rá, és hogy érdeklődsz az iránt, amit mond. A mosoly is csodákra képes. Egy őszinte mosoly azonnal barátságosabbá és vonzóbbá tesz. Mit szólsz a tükrözéshez? Igen, jól hallottad. Amikor finoman leutánozzuk a beszélgető partnerünk testtartását, gesztusait, vagy akár a hangszínét, az tudat alatt is erősíti a köztünk lévő kapcsolatot. De ne essünk túlzásba. A lényeg, hogy természetesek maradjunk. A testbeszéd egy erőteljes eszköz, amivel tudatosan is befolyásolhatjuk, hogy mások hogyan érzékelnek minket. Gyakorolj, figyeld meg mások testbeszédét, és találd meg azokat a gesztusokat, amik a legjobban illenek hozzád. Chapter 5. És elérkeztünk az utolsó, de nem utolsó sorban a kisugárzáshoz. Gondolj a legvonzóbb emberre, akit ismersz. Mitől olyan különleges? Valószínűleg nem a tökéletes külsejéről, hanem a kisugárzásáról van szó. Arról az energiáról, amit magával hoz, amikor belép egy terembe. A jó hír az, hogy a kisugárzás nem vele született tulajdonság, hanem fejleszthető. Először is koncentrálj a belső boldogságodra. Amikor boldog és kiegyensúlyozott vagy, az sugárzik rólad. Mosolyogj! Egy őszinte mosoly azonnal megváltoztatja az energiádat, és pozitív hatással van a környezetedre is. Légy pozitív! A pozitív gondolkodás nem csak a te életedet teszi jobbá, de másokra is jó hatással van. Mutass érdeklődést mások iránt. Tegyél fel kérdéseket, hallgass meg figyelmesen a válaszaikat, és mutasd ki, hogy érdekel, amit mondanak. Ne feledd, a kisugárzás belülről fakad. Amikor jól érzed magad a bőrödben, és szereted önmagad, az mágnesként vonzza az embereket. Önbizalom, hang, stílus, testbeszéd és kisugárzás, ez az 5 pillére a vonzerőnek. Ezekkel a tippekkel felfedezheted a benned rejlő varást, és magabiztosabbá, vonzóbbá válhatsz. De ne feledd, a legfontosabb, hogy légy önmagad. Nem kell megváltoznod, csak fel kell szabadítanod azt a varást, ami már benned van. Higgy magadban, szeresd önmagad, és a világ is szeretni fog. Melyik tippet próbálod ki először? Írd meg kommentben, és ne felejts el feliratkozni a csatornára, hogy ne maradj le a következő videókról sem.